elengedheted odáig, de ha bejelzi, csak várj, csak engedd oda. Ha bejelzi, várj. Jó? Menjünk tovább, szép. Úgy, szuper. Majd nézd, hogy milyen arcot vág. Jó, ott megállítod, megy a dicséret, és megy a jutalom. Úgy, szuper! Juhuhuhu. Jó van. Az olyan. Az szép. Az szép. Megvan az első kutya találatunk. Megvan az első. Jó! És majd előtte 2 méterre, hogyha egyértelműen megvan neki, na most lássuk, hogy megvan neki. Ja, úgy ügyes, dicsérd meg, és hívd el félre, szuper, és mehet neki a kaja. Találat előtt 1-2 méterrel nyugodtan állítsd meg, Riki is már legyen a közelbe, és ott már szociálisan, hogyha, de csak ha egyértelműen megvan, hogy azt jelöli. Amíg a gazdához megy, addig nem. Viszont ha egyértelműen ránéz majd, most még ne. Jól van, nem. Simán lehet az elején, bárki lehet ilyen szagú, csak a vizsla ne legyen. De aztán voltam múltkor olyan is, ahol egyből ráhont az egyik. Úgyhogy hát itt van, de jó is tartom. Igen, majd, hogy az embernél még nem. Ott még megvárjuk, hogy menjen. És most, nagy dicséret, nagy dicséret, azaz, jú! Ó, de jó! És mehettek is arrébb, és viheted a Rubit is arrébb, hogy itt a jutalmazásban már ne legyen benne a hazas ezés, de megy vissza megint a kereszteződésbe, tehát megint ugyanazt csinálja, nagyon szépen jelzi nekünk, hogy mi a helyzet, ne zavarjon annyira, hogy át van, mint a nyakát tekeredett. Az is simán elbírja. Majd lehet, hogy fordul egyet, és akkor kiakad, vagy átlépi. Addig meg jobban van így. Nem, dehogy is. Benne van a munkában, nekünk így jó. Csak figyelj rá, hogyha ő lassít, akkor mi is lassítsuk. Hát ez megint szökelve megy vissza a kereszteződés felé. Viszont már harmadszor látom tőle. Csavargó maradsz, meg lehet. Adunk egy kis, nyugodtan megnézheti a falmit is. Lehet, hogy be is jelzi, azt kivárjuk. Ránézésre már lehet. Az igen, jó, menjen a nagy dicséret, vidd félre.
egyértelműen akkor még engedjed ott üzenet, és ha nagy dicséret is, akkor dicsérjél, hogy kijöjjön jackpot. Az igen. Messziről megjelent ez. Az egész jackpot az övé. Az igen. És megtaláltuk a kóborló német juhászt.